Na, sziasztok, itt vagyok újra. Na most erről a járványról szeretnék beszélni, ami most van, ez a koronavírus. Képzeljétek el, hogy ennek utána néztem, nem csak a koronavírusnak, hanem annak, hogy milyen vírusok voltak. Ugye 1347-től 1352-ig közel 200 millió ember halt meg a pestis járványba, magyarul fekete halálnak, latinul Astra-Morsnak hívják ezt a járványt, a pestist, és ez 1720-ban úgy szintén felütötte a fejét, akkor is nagyon megtizedelte a világ lakosságát, és az egész világon elterjedt. És ez, hogy 1720-ban megjelent újra, most figyeljetek, 1920-ban megjelent a spanyol nátha, ami 25 millió embert pusztított el a Földön. 1920. És most is 20-at írunk, 2020-at, és most felütötte a fejét ez a koronavírus Kínában. Most már több mint 6000 esetet regisztráltak tegnap óta, 136 ember halt meg, és még 300 válságos állapotban van. Hírekben úgy hallottam, hogy már itt Ausztriában is találtak vírusgyanús embert, meg Németországban is. Ugye most még könnyebben terjed, mert a repülőgépek viszik az embereket ide-oda, amoda. Tehát azért mondom, hogy hát nem tudom, hogy mivel állunk szemben, de hogy 1720 és 1920, tehát ez érdekes, mert hogy 20-ban, tehát most meg 2020 van. Ugye 1918-tól 1919-ig volt a spanyol nátha, ami szintén több millió ember halálát okozta. És olvastam egy olyat is, hogy amikor túlnépesedés van a Földön, akkor felüti magát érdekes módon egy ilyen hatalmas vírus, ami kiterjed az egész világra. Tehát én ezt olvastam, utána jártam, azért beszélek erről, hogy ez érdekes lehet, hogy tehát mi emberek olyan nagyon távolinak tartjuk ezeket a múltakat, ugye nem éltünk még akkor, de most itt vagyunk egy olyan helyzetben, hogy nem tudni, hogy ez most ki fog népesedni, vagy nem, ki fog-e a világra terjedni, vagy nem. Bízzunk benne, hogy talán nem, csak ez a 20, ez fura nekem. Pont ezt szilveszterkor mondtam is, hogy nem csak évfordulót ünneplünk, hanem tizedfordulót is, ha úgy vesszük. De ezen érdemes elgondolkodni. Mert ugye azért Kínából jönnek repülőgéppel, bárhova mennek. Na most kicsit aggódok is, mert az öcsémék Kínában élnek. Igaz, most Ecuadorban vannak. Most nem tudom, hogy visszamentek-e Kínába, majd ma ráírok Messengeren, vagy rátelefonálok Messengeren. Aggódok értük. Úgyhogy nem tudom, hogy ezt meg tudják-e fékezni, vagy sem. Egyelőre azért pánikot nem akarnak kelteni, meg én se akarok itt, aki hallja vagy nézi. Csak érdemes elgondolkodni rajta, hogy az ember gyűjtöget meg minden, és egyszer csak gazdagszik, meg minden kis apróságon élünk mi emberek, és közben itt van egy ilyen vírus,
ami nem akarok vészmadálkodni, de ha egy világjárvány lesz, hát akkor valószínű ez azért lesz, mert túlnépesedett a Föld. És ilyenkor mindig felüti magát egy ilyen világjárvány, ezt olvastam. Hát, hogy mitől, Istentől, vagy csak egyszerűen a Földtől van, nem tudom. Ez a koronavírus egyébként egy ilyen nátha jellegű influenza tüneteket okoz. Magyarországon nem hiszem, hogy van még. Legalábbis bízunk benne, hogy nincs. De itt Ausztriában már találtak esetet. De hogyha van, hát akkor érdemes, hogy mindenki, hogyha netán elterjed és ténylegesen világvírus lesz előle, akkor érdemes nem kimenni az utcára is, vagy ilyen maszkkal csak. Tehát érdekesek ezek a számok, hogy 1720, 1920, 2020. Persze volt 1914-ben is, de ezek a nagyon nagy járványok, ezek pont a 20-ra tehetőek. Tehát egy kicsit ilyen számmisztikával gondolkozik az ember, amíg ahhoz se kell számmisztika, egy kicsit egy elgondolkodtató. Tehát semmiképp se szeretnék én se egy világjárványt, meg szerintem senki. Állítólag valamilyen állattól van. Érdekes, hogy ezek mindig állattól vannak. A pest is az régen tudom, hogy az a halott, nem a halottak, hülyeséget beszélek, a patkányok terjesztették annó annak idején, de végigvonult az egész világon. És az 1300, mindjárt mondom, mert azért közben föl is írtam, 1347-től 52-ig, ami volt, az első pestis járvány, vagy fekete halálnak is lehet nevezni, Astra Mors, latinul, az a járvány, az megtizedelte nagyon a föld lakosságát, és én nem hiszem, hogy akkor még olyan nagyon túlnépesedés volt. 150 év kellett ahhoz, hogy a föld újra annyira lakott legyen, mint amennyire előtte volt. És akkor így meg lehet kérdőjelezni, hogy ha van Isten. Lehet, hogy van. Én nem mondom, hogy nincs. Szeretnék benne hinni, de nehéz így, hogy ilyen dolgok történnek. Szabad akarat, igen. Hallottam én is róla, hogy az emberek a szabad akarat. De ha most azt nézzük, akkor, hogy ezeket hagyja, hát akkor azért... Szóval erre nincs mit mondanom. Hogyha egy Isten, aki szereti az embereket, és tényleg ennyi járványt hagy. Mert hogyha most ez a koronavírus, ami most kezdett el terjedni, január 16-án diagnosztizálták az első beteget, másfél hét telt el, azóta már 6000-re tehető a fertőzöttek száma. Másfél hét alatt 6000. Tehát az nagyon sok. Tehát most azért is foglalkozok ezzel a témával, én utána jártam is. Amúgy mindennek utána szoktam járni. Hülyeséget nem szoktam beszélni. Szoktam néha így hülyéskedni meg minden, de ez ilyen tekintetben nem szabad hülyeséget beszélni. Tényleg utána jártam is. Ezért mondom azt, hogy most, hát igen, mi nem éltünk még át, ilyen hatalmas járványok voltak, de nem ilyen nagyok, hát tüdőgyulladás járvány az minden évben van, ugye, meg hasonló, de hogyha ez így van, és ha
bekerülünk egy világjárványba, hát mindenkinek csak a csodát tudom kívánni. Nagyon bízok benne, hogy nem, de mondom újra, 1720-ban volt egy hatalmas pestis járvány, ami végig söpört az egész világon. 1920-ban volt a spanyol nátha, ami úgy szintén végig söpört, 25 millió ember halt bele, és mondjuk az nem a mi évszámunk, 1347-től 1352-ig 75 és 200 millió ember között haltak meg. 75 millió és 200 millió ember között haltak meg. Tehát érdemes ezt elgondolkodni ezen, meg hogyha nem hisztek nekem, vagy valami, nézzetek utána, meg én ezt följegyeztem, és úgy jelentkeztem is be, hogy ezt nektek elmondjam, hogy 1720, 1920, és most 2020 van, és megint van egy olyan járvány, ami soha nem is hallottunk róla, szerintem sokan. Január 16-án még nem regisztráltak beteget. Január 17-én regisztrálták az első beteget, és most még január 20, nem tudom, hanyadika van. Másfél hét alatt 6000 beteg. Igaz, hogy Kínába, de már állítólag regisztráltak itt. Találtak beteget Németországba, azt hiszem meg itt Ausztriába. Tehát, hogyha ez Kínából kijött, akkor sajnos nagy bajba vagyunk. És nem akarok senkit ijeszgetni, de gyakorlatilag akkor most oda kell erre figyelni, hogy az ember, én nem is tudom, mit tudok tanácsolni. Hát mindenképpen védőmaszkot venni kell majd, de az kevés. Legjobb, hogyha az ember ki sem mozdul a lakásból. Csak az is egy nehéz dolog, mert ugye dolgozni, meg menni kell. És hát bízzunk benne, aki hívő, az imádkozzon Istenhez, hogy ne terjedjen el, és ne legyen egy világjárvány, ne történjen velünk ilyen. Kínai orvos is halt már meg, aki kezelte ezzel a koronavírussal a betegeket. Cseppfertőzéssel terjedt, tehát repülő, és gondoljunk bele, hogy 1920-ban végig söpört az egész világon, és nem volt még annyira repülőjárat, vagy volt, nem tudom, én akkor hát ugye még nem éltem, de minden esetre, ha voltak is, volt, igen, mert 1914-ben dobták le az atombombát Hiroshimára, meg Nagasakira. Akkor volt már repülő, csak nem volt annyi utas. Gondolom azért nem volt ennyi ember, aki utazott. Most rengetegen utaznak repülőgépen, és így még könnyebben viszik a járványt ide-oda. Tehát a világba. Tehát, hogyha most elkezdődik egy járvány, ez nagyon gyorsan fog szaporodni. De mondom, és nagyon sajnálom a kínai embereket és a hozzátartozóikat, akik megbetegedtek, tehát ezúton nem hiszem, hogy sokan látják majd, de kívánok nekik hát nagyon sok erőt ezekbe az időkbe, mert azért ez egy borzalmas dolog. Valakit elveszteni, vagy valaki súlyos beteg, annál nincs rosszabb, és ezért mondtam, hogy egy jó pár videómban, hogy ha van egészségetek, élelmetek, van hol lakni, van ruhátok, akkor legyetek boldogok, mert képzeljétek el, hogy vannak olyan emberek, akik mostanában vesztették el a szerettüket. És nem csak a koronavírus, hanem más oknál fogva is vannak, akik
meghalnak, ugye? Hogy azoknak milyen rossz, és akkor sokan kis apróság miatt fönnakadnak, kiakadnak, teljesen kivetköznek önmagukból. Például most ez a Norbi ügy, hát ez a legfontosabb. Mondott valamit a Solberg Norbi, ami fette a valóságot, csak nem úgy adta ki. De egyébként nézegettem azt is, és azt vettem észre, hogy olyanoknak mondta, és olyanok lázadtak föl erre az egész Norbi ügyre, akiknek megvolt az okuk. Tehát akik tényleg elhízottak, és le kéne fogyniuk. Egyébként tényleg az elhízás is egy betegség, mert érrendszeri panaszokat okoz, szívrendszeri panaszokat okoz, trombózist kaphatsz, cukorbetegséget okoz, a gyomornak se tesz jót, tehát aki el van hízva, az próbáljon egy kicsit fogyni. Tehát, és nem tud úgy menni, nehezebb minden, a lélegzetvétel is nehezebb egy elhízott embernek, tehát azért nem mondott hülyeséget a Solberg Norbi, csak éppenséggel az volt a baj, hogy nem a betegséget célozta meg, hanem a hiúságot. Abba is van igazság. Mert nem annyira szép egy hájas ember, de nem is az a legfontosabb, mert van, akinek azt tetszik, hanem az, hogy tényleg betegséget okoz. Tehát nem egészséges. Mert amikor valaki terhes, akkor is az orvos mondja, hogy maximum 12 kilót szedjél magadra. Tudom, mert amikor terhes voltam, nekem sem lehetett többet, az orvos mindig mérlegelt, ugye, és a kicsit többet szedtem, mondta, hogy kicsit nem fogyjak, hanem hogy vegyek vissza. Tehát az se jó, mert terhességi toxikózis, terhességi trombózis okoz, a toxikózis az azt jelenti, hogy terhességi mérgezés. Tehát azért mondom, hogy volt ebbe is igazság. Na, visszatérve a koronavírusra, hát minden ember, aki hisz, de még én is, aki kicsit hiszek is, nem tudom eldönteni, bár jó lenne hinni, de néha nehéz, nagyon nehéz. Imádkozni fogok azért, hogy ez ne terjedjen teljesen el, és hogy az embereket ne legyen az, mint 1920-ban volt, vagy 1720-ban, és meg 1300-as években. 1918-tól 1919-ig volt a spanyol nátha. 25 millió ember halt meg. Ez eszméletlen sok. Tehát 2,5-szer több, mint Magyarország lakossága, ugye? Tehát az nagyon sok ember, és lehet, hogy még van, ez csak egy becslés, lehet, hogy sokkal több van ennél, vagy több volt. Most az engem megázott, mikor olvastam, hogy 6000 emberret regisztrálták, mert pár nappal ezelőtt még csak 2500 emberről hallottam. Csak úgy éreztem, hogy ezt most én megosztom veletek, de előtte persze utána jártam, hát a Google a barátja az embernek, mert ugye történelemkönyvem úgy most épp nincs, és ezért mondom, hogy hát szeressétek, becsüljétek egymást, mert nem tudjuk, hogy mit hoz most a jövő. Reméljük, hogy megfékezik ezt, vagy találnak rá valami gyógymódot. Nem tudom. Ugye 1920 óta azért sokat fejlődött az orvostudomány, de van egy olyan hülye megérzésem, és általában sajnos nekem a megérzéseim jó, hogy vannak olyan úgymond betegségek, amit az orvostudomány, és nem csak a rákról beszélek, amit az orvostudomány
nem tud egyszerűen fékezni. Azért Kínában, hiába Kína az egy kommunista ország, ugye tudjuk. De annyira fejlett, sokkal fejlettebb, mint például Magyarország. Tudom, mert az testvérem ott él Kínába. Tehát annyira fejlett, és annyira mindenbe az orvosok is, meg minden egyes a építkezés a számítástechnikai eszközökbe, hogyha Kína ezt nem tudja megfékezni, és kínai orvosok is annyira jók, hogy akkor nagy bajban van a világ. És nem vészmadálkodok, mert én alapból, amit többi videómban is mondtam, hogy én alapból egy pozitív egyéniség vagyok, és most is pozitívan gondolkodok, hogy ha meg tudják fékezni, mert vannak, akik már úristen, jön a koronavírus, és meg fog mindenki halni. Én abba bízok, hogy ezt meg fogják tudni fékezni. Én csak elmondtam azokat a dolgokat most ezzel kapcsolatban, hogy minden 20-ba, de nem csak 20-ba, mert ugye felsoroltam más számokat is, de hogy érdekes módon jött egy világvírus, ami megtizedelte az embereket. Tehát most 2020-ban vagyunk, és attól félek, mert én nekem mindig van, amiben mondok valamit, és utána beigazolódik, hogy én ezt mondtam szilveszterkor, hogy szerintem 2020-ban lesz valami rossz. És anyukám szeretett foglalkozni az asztrológiával, meg a jóslással, és mindig mondta, hogy Betty, te öröklöd tőlem ezt, megérzéseket, meg ilyen. És én nem akartam örökölni, most sem akarom, de néha kérdezi a férjem is, te ezt honnan tudtad? Mondom, nem tudom, csak mondtam valamit, és bejött. Egyszerűen csak kinyílik a szám, mondok valamit, és úgy lesz. Hát remélem, hogy az, amit mondtam szilveszterkor, hogy 2020-ban lesz valami, az nem erre fog vonatkozni. Bár én azt mondtam, hogy lesz valami nagy katasztrófa. Hát ne ez legyen. Most elköszönök, lehet, hogy még a mai nap visszajövök hozzátok, még nézegetni fogom, hogy mi alakult ma, meg mi nem. Mindenkinek szép napot kívánok, és hogyha tetszett ez a videó, vagy a többi, bármelyik, iratkozzatok föl. Még egy valamit, hogy amit mondtam, hogy a karkötőt kisorsolom, de hát nem nagyon hoztok 10 ember. Az, hogy föliratkoztok, oké, de azt mondtam a karkötőre, hogy föliratkoztok, plusz hoztok még 10 embert föliratkozni. Ez nem olyan sok egyébként. 10 embert meggyőztek róla, hogy iratkozzon föl rám. Na, most tényleg elköszönök, mert lassan kimos a gépem is. Hát mindenkinek ajánlom, hogy egy imát mondjon el. Még akkor is, ha nem hisz Istenbe, akkor is lehet mondani egy imát, hogy azokért az emberekért is, akik már meghaltak, és a családjukért, és azokért az emberekért is, akik ott vannak Kínába, és ki vannak téve ennek a veszélynek, meg az egész emberiségért lehet mondani egy imát, mert ha van Isten, ha nincs, érdekes módon azt tapasztaltam az imának, vagy egy felsőbb hatalom, lehet, hogy van, a sors, vagy valami, hatalmas ereje van. Tehát hát most nem tudunk más csinálni, csak ezt. Mi emberek erre vagyunk most csak képesek. Tehát lehet, hogy nem is a globális felmelegedés lesz a legnagyobb probléma ebben az évben. De mondom, nem akarok vészmadálkodni, bízzunk abban, hogy nem fog nagyon terjedni ez a vírus. Bár terjed, nagyon úgy néz ki, de hogy talán meg tudják állítani, vagy találnak valami ellenszert, oltóanyagot, vagy bármit, amit
ugye általában ezeket a vírusokat úgy csinálják, hogy legyengített vírusból csinálják az oltóanyagot. Ezt már régebben olvastam, hogy a vírusnak egy egészséges emberbe beoltják a legyengített változatát, és azt elkezd az immunrendszer, ugye az minden mérget, meg minden az immunrendszer az emberi szervezetben, az dolgozza ki. Az elkezd, mint a kiskatonák, elkezd ellene harcolni. És egy ilyen vírusnak a legyengített változata beoltanak egy egészséges emberbe, és akkor az immunrendszer elkezd dolgozni ellene, és akkor az kiveszi, és akkor onnantól kezdve az immunrendszerrel együtt előállítják az oltóanyagot. Általában így csinálják, ugye én erről is olvastam, tehát akit beoltanak valamivel, azt nem tudom, hogy ki tudja, ki nem, azt általában mondjuk BCG ellen, BCG oltást adnak, csak a legyengített változatát. És az immunrendszer az ellen elkezd dolgozni, és onnantól kezdve az immunrendszer megerősödik, és nem leszel mondjuk BCG-s. Tehát azért mondom, hogy általában a oltóanyagok mindig annak a oltásnak tehát ami ellen beoltanak, annak a baktériumnak vagy betegségnek a legyengített változatát kapod meg, hogy az immunrendszered ezáltal elkezdjen dolgozni, és ne tud megkapni a betegséget, mert az immunrendszer onnantól kezdve nem engedi, hogy abba a betegségbe belépjél. Azért nem tudom, hogy ki tudta, ki nem, de én tudom. Na, tényleg elköszönök, és hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és sziasztok, és szép napot! És legyetek pozitívak!